Hát vidékinek lenni, az, hogy Baján nőttem fel, az csak előny. Tehát bárhol, bármikor járok a világban, én az, hogy én úgy tudtam felnőni, hogy én úgy érzem, hogy amiatt van egy olyan erős értékrendem, amit képviselek a mai napig, az az, hogy én 19 éves koromig Baján voltam. Baján mindig itthon érzem magam, mivel ugye itt vannak a szüleim. Itt én érezhettem azt 19 évesen, hogy független vagyok, mert robogóval jártam a városba, mert egy kisvárosról van szó, szóval mindenki ismer mindenkit. Jöttem, mentem, tehát hogy mégis úgy éreztem, hogy ebből a szempontból meg sokkal többet kaptam. Amikor elmentem Los Angelesbe, akkor nekem nagyon hiányzott Baja. Tehát akkor nekem volt, hogy nagyon sokáig csak bajai utcákkal álmodtam. De csak, hogy sétálok Baján, meg ilyesmi. Tán, hogy kijövök, hogy ilyen talán befele fognak menni, de akkor kész a beszélgetés, kijövünk. Kiemelkedés az utcatábláról. A kosárlabdázás, benne volt az a három sztori, ami nekem kellett. Most viszont kéne a képeket csináljunk, hogy ti még beszélgettek, de már tőlünk függetlenül mentek, hogy messze vagyunk tőletek. Szép lassan, bevállod, nem? Nem kell nagyon gyorsan, közé. A közepén mélyebbre, és aztán megint vissza a fáknál. Bentire.